volt a Heribert, die andere Himmelberg. Geht mir aus dem Berg, sagte die eine. Hangsúlyozva elmondani egy verset úgy, hogy közben az iskolás társak és még a zsűri is figyel, nem könnyű feladat. Mindez német nyelven még nehezebb. Ezen olyan nem könnyű feladat elé állítják évről évre a német nemzetiségi nyelvoktató iskola tanulóit, hiszen ebben az intézményben már hagyomány, hogy német nyelvű szavaló versenyt szerveznek. Előnybe helyeztem a német nemzetiségi költőnket, József Mihályliszt, Mihályliszt Józsefet, magyarországi német költőt, tőle van az idézet a táblán is, hogy az anyanyelvüket ne felejtsük el, az idegen nyelvet tartsuk tiszteletben, de a sajátunkat ne felejtsük el. Igaz, hogy már itt kevés olyan gyerek van, a Károlyfalvi származású tanuló, akinek otthon a szülei beszélnék a nyelvet, idegen nyelvként kell elsajátítaniuk az anyanyelvüket, őseik anyanyelvét, de igyekszünk a német nemzetiségi órákon is erről beszélni, a származásukról, az eredetükről, a szokásokról, a hagyományokról. A kéttagú zsűri, a német nemzetiség önkormányzat vezetője és a szomszédos Kossuth Lajos gimnázium német nyelvtanára volt. Mindketten azt a fejlődést emelték ki, amelyet a korábban már ilyen versenyen résztvevő diákoknál tapasztaltak. Ha az előző évi versenyhez hasonlítanám, akkor úgy gondolom, hogy felkészültebbek voltak a gyerekek, mint az elmúlt évben. Szinte mindenki hibátlanul mondta el a verset, amiből készült. Úgyhogy ügyes volt mindegyik gyerek, akár kicsikről, akár a felső tagozatosokról beszélünk. A legügyesebb diákok a rakamazi területi német szavaló versenyen vesznek majd részt.